Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, ha ez a szeretett személy nő, és akkor itt leginkább a férfi nézőkhöz szólok, de ki tudja, hogy mi fog jönni még ezen kívül, úgyhogy bárkinek szólhat ez a videó. A lényeg az, hogy megnézzük, hogy ez akinek most az energiája majd ide fog jönni, ő vele mi van, hogy van, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, meg úgy általában véve mi az, ami most érkezik. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy, akit a személy jelölőbe jelöltünk, hogy van, mi van vele, milyen gondolatai vannak, úgy általában véve bármi, ami vele kapcsolatosan érkezik. Kíváncsiak vagyunk rá. Lehetséges, hogy ő most nagyon magában néz, és nagyon elmélkedik valamin, ami összefüggésben lehet egy kapcsolattal, egy házassággal. Elképzelhetőnek tartom, hogy jelen esetben ez a szeretett személy egy párkapcsolatban él, és ott abban a párkapcsolatban mondjuk nem minden úgy működik, ahogyan az ő elképzelése szerint lenne, vagy jó lenne, és lehetséges, hogy te, aki nézed, te számára egy más valaki vagy, nem aki a párkapcsolatában van. De minden esetre ő ezen a dolgon, ezen jelenleg sokat gondolkodik, sokat mélázik. Talán úgy is mondhatnám, hogy lehet, hogy most néz életében először szembe valójában önmagával. Most valamiért ez jön itt az állandóság és a szerencse lapjával, olyan, minthogyha neki most, vagy minthogyha ez a személy most érkezett volna el az életének abba a szakaszába, hogy kinyílt a szeme arra, hogy mit csinál ő ebben az életben. Lehet, hogy eddig ezt ő így fel sem fogta, csak úszott az árral és sodródott, de akkor megnézzük, hogy mit jelent itt az özvegy férfi. Hát, ha ezzel kapcsolatosan megtudunk valamit. Nekem most itt az jön közben már, hogy neki mindig volt az életében valaki, aki, ha jött egy esemény, történt vele valami, akkor az mindig ott volt és segített. Nem biztos, hogy mindig ugyanaz a személy, lehetséges, hogy fiatal korában az apukája vagy a családja, aztán később valaki más. Szóval, hogy ő úgy élte meg, hogy mindig volt valaki, aki, hát mondjuk úgy, hogy a nehézségein azt úgy könnyedén átsegítette, úgy könnyedén, hogy ő nem sok mindent vett észre belőle, és neki az olyan természetes volt. És akkor itt, amit az előbb mondtam, hogy ő most van ilyen, hogy először szembenéz, itt is ennek a megerősítését érzem, mert hogy úgy érzi, ahogy így magában néz, hogy miféle hazug világban éltem én. De hát ez így durván hangzik, de valójában olyan értelemben hazug világ, hogy nem a valóságot látta, mintha egy ábrádba, egy illúzióba, egy párhuzamos valóságba élte volna az életét, ahol ő neki nem kellett szembesülnie nehézségekkel, mármint
egyes nehézségekkel, másokkal viszont igen, olyan, mint hogyha őt bizonyos nehézségektől úgy megkímélte volna az élet, így más személyek bevonásával, és most pedig hát eltűnt az a fal, ami eddig őt védte. Na és akkor megnézzük itt a féltékenységet, mert hogy mi ez itt. Lehetséges, hogy megérkezett az életébe egy szerelem, és ezt nevezném én annak, amit itt az előbb mondtam, hogy az égiek beavatkozása, ez körülbelül így szokott történni, hogy érkezik egy szerelem, és akkor annak a visszatükröződésében, a másik személynek a tükrében meglátta a saját életét, és ennek hatására jött rá, hogy ahogyan eddig élt, az egy reménytelen szituációt, élethelyzetet hoztak létre a számára, és ennek a más megvilágítás hatására másképp is látja azt a párkapcsolatot, amiben ő korábban volt, vagy amit ő korábban hát normálisnak gondolt. Mondok erre egy tipikus példát, tehát, hogy ha itt egy nőről beszélünk, tehát ő neki van egy párkapcsolata, mondjuk férjhez ment, vagy egy olyan tartós kapcsolata van, és az egy olyan társal jött össze, akivel hasonlóan gondolkodtak, és meg tudták beszélni, hogy ez a te dolgod, ez az én dolgom, és akkor mindenki éli maga helyzetét. És akkor x idő múlva jött a gyerek, és onnantól kezdve kiderültek, hogy hát azért vannak bizonyos dolgok, amiben ők nagyon nem értenek egyet, és akkor hát onnantól kezdve nem minden olyan gördülékenyen ment, mint korábban, de azért még így is jól el voltak. No de hát ez úgy látszik nem volt elég jó ébresztő, és akkor ilyen helyzetben avatkoznak be az égiek, hogy megérkezik egy érzelem, egy szerelem az életbe, hogy akkor még nagyobb tükröt tartson elé, mert hogy az eddigi tükrök már itt sem vette észre, hogy hóha itt helyettem megoldottak mindent. Aztán például amikor a gyerek megérkezik, akkor sem vette észre, hogy most itt valami változás történt, és kellett hozzá még egy harmadik rávilágítás, hogy ő megértse, hogy ő egy ilyen párhuzamos valóságban élte az életét, és nem mindennel szembesült. És olyan, mintha itt most elérkezett volna ehhez a pillanathoz, és így számba veszi ezeket a dolgokat, történéseket, hogy akkor mi történik itt, mi történik az ő életében, és akkor most a házasságra is kérek. Ami úgy tűnik, hogy eléggé betegeskedik, szóval, hogy nem olyan jól működik, már mint korábban, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy ahogy kezdi saját magát és a saját életét más szemüveggel látni, más szemüvegen keresztül nézni, onnantól kezdve ez a kapcsolat is elkezd változni. Lehetséges, hogy azért, hogy ne legyenek viták, ezért a kommunikációt is, hát mondjuk úgy, hogy háttérbe szorítja, vagy szorítják, és tehát az otthoni béke kedvéért minimálisra korlátozzák a beszélgetéseket, ami nem biztos, hogy mindig így volt, de most úgy tűnik, hogy igen. Szóval itt nekem egy olyan személynek az energiái jönnek, aki tulajdonképpen most egyfajta felfedezésben van. Na és ez például tökéletesen jól tükrözi, amit most itt elmondtam, hogy mennyire a mi nézőpontoktól függ az életünk. Tehát, hogy ő ameddig abban az álomvilágában élt,
addig neki egy teljesen jó kis élete volt, és aztán ahogy változtak a dolgok, mint ahogy mondtam először esetleg itt, hogy valami új jött az életébe, ez lehet gyerek, de lehet egy új munkahely, lehet bármi, ott elkezdett más szemszögből nézni a dolgokra, és aztán később jött mondjuk egy szerelem, és akkor az meg még nagyobb tükröt mutatott neki. Tehát itt, amit előtte nem volt elég, hogy őt felrázza, őt kizökkentse abból a nézőpontjából, hát itt most alapos tükröt kapott, és alapos átalakulásra van szüksége, és ennek bizony itt látszik abban a kapcsolatban a nyoma, amelyikben ő van, vagy amelyikre ő most gondol. Na és akkor megnézzük, hogy a nézőnek itt akkor mi köze van ehhez az egészhez, van-e valami szerepe benne, úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy és a néző között mit tudhatunk meg, hogyan gondol ez a szeretett személy a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, esetleg ez a nagy nézőpontváltáshoz is köze van-e a nézőnek, tehát erre vagyunk kíváncsiak, hogy milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Lehetséges, hogy az, akiről az előbb beszéltem, hogy egy szerelemként érkezett meg, akkor ez most a néző, hiszen ugyanazzal az isteni beavatkozás lapjával indul az egész, méghozzá ami követi, az pedig az, amiről beszéltem, tehát hogy nézze már meg, hogy ő a párkapcsolatokkal összefüggésben hogyan vélekedett, hogy ott a vitákat hogyan kezelte egyáltalán, vagy inkább a szőnyeg alá söpörte, és azokat a kényes dolgokról egyszerűen nem is beszéltek, és így oldották meg a dolgaikat, vagy egyáltalán nem is beszéltek mély dolgokról, csak tisztán felszínesről. Erre tökéletesen jó a social media dolgai, tehát hogy ezt olvastam, ezt láttam, ugyanígy a filmekben ezt olvastam, ezt láttam, tehát hogy a fókusz áthelyezése, átirányítása a látszólagos valóságba, és itt most olyan, minthogyha a néző lett volna az, aki hát ezen valamiféle változást hozott volna az ő életébe, aminek hatására bizony lehet, hogy veszekedések is kialakultak az ő életében, ennek a személynek az életében. Minden esetre nagyon-nagyon bizonytalanná vált az ő gondolkodásma, gondolatvilága az előzőekhez, a korábbiakhoz képest, és akkor itt a bíróra kérnék először, hogy mi az, ami itt változás van. Igen, azt látom, az előbb is ezt érzékeltem, hogy itt esetleg nagy valószínűséggel egy hármas kapcsolódásról, vagy többes kapcsolódásról van szó, és ez az, ami elbizonytalanítja, illetve lehetséges, hogy a nézővel, tehát a veled való, vagy amikor rád gondol, akkor rögtön eszébe jut az a gondolat is, hogy vajon megéri-e azok az otthoni veszekedések, a másik kapcsolatában lévő veszekedések, vajon megéri-e mindezt, vagy inkább hagyja a háta mögött ezt a veled való kapcsolatát, szóval ilyen gondolatok is vannak benne, és a szerencsétlenségre kérnék szépen. A szerencsétlenség egy jelen esetben
a másik oldalát mutatja a dolgoknak, tehát, hogy itt az előbb ugye azt kérdeztem, hogy vajon megéri-e a veled való kapcsolódás, azt a vitákat, amit otthon abban a másik kapcsolatban megtapasztal, és itt pedig itt van a mérleg másik oldala, ugye hátul itt van itt is a justícia, az igazság mérlegével, tehát, hogy itt meg itt van az öröm, itt van a boldogság, itt van a szenvedély, a tűz, a remények, bár ezek pillanatnyilag megvalósíthatatlan reményeknek tűnnek, de mégis amikor megvalósulnak, vagy amikor valami kevés valósul meg belőle, már az is örömmel tölti el őt. Tehát itt ezt a bizonytalanságnak a másik serpenyőjét érzékelem, de akkor a bosszúságra kérnék szépen még, hogy milyen gondolatok vannak. Amit az előbb is mondtam már, hogy itt azt érzékelem, hogy ő a békesség kedvéért, vagy a házi béke kedvéért elnyomta a benne lévő, vagy akár mind a ketten elnyomták a bennük lévő dolgokat, és tényleg csak a felszínességet, mert lehet, hogy például a gyermekkori sérülések miatt ő nagyon vágyott arra, hogy neki normális családja legyen. És nem gondolt bele, hogy a normális családban nem fér bele az, hogy elnyomunk bármilyen dolgot, szőnyeg alá söprünk bármilyen problémát, csak hogy ne legyen vita, csak hogy a másik ne szóljon. Tehát, hogy lehet, hogy abból ered, vagy, és akkor itt még akkor, bár ezt neki lenne jó mondani, de hát talán vagytok itt női nézők, vagy esetleg a női kommunikációs eszközöket lehet még megtanulni, hogy úgy beszélni a másik személlyel, a társal, akivel együtt vagyunk, hogy érzésekről, tehát a titeket, a bennetek létrejövő érzéseket kifejezni. Mert a nő általában érez, és az érzéseit akarja megosztani, arról akar kommunikálni, a férfi pedig ugye az, hogy mit csinál, meg hogyan. Viszont újabban az lett a divat a nőknél is, hogy sokkal inkább ilyen férfias módon kommunikálnak, de hogyha ezt csinálom, akkor ez van, meg az van, és ahelyett, hogy azt mondaná, hogy ez engem, hogy ilyen érzéssel tölt el, vagy ha ilyet tapasztalok, akkor félek, vagy fájdalmat érzek, vagy rosszul érzem magamat, és akkor ezt én így, tehát hogy ilyen módon megközelíteni a dolgokat, egy női módon tulajdonképpen. Mert a nőknek sosem az volt a dolga, hogy úgymond parancsot osztogasson, mint egy férfi, hanem ő az érzelmeivel gyógyít és azzal simogat, és azt megfelelően kell tudni kommunikálni. Na ez az, ami az újabb időkben, hát nagyon, nagyon nem ebbe az irányba haladtak a dolgok, és például, hogyha ilyent látott a gyermekkorában, akkor nem tud belőle kiszakadni, és csak ilyen módon tudja ezt a kommunikációt megvalósítani, kivéve, hogyha tudatosan nekiáll és tanul, mert hogy láthatóan ő változtatni szeretne, csak nem biztos, hogy jól csinálta, hanem a szőnyeg alá söprést választja, tehát hogyha nem beszélünk, az nincsen, de van. Szóval ez is akkor fog kirobbanni, mint ahogy itt láttuk az előbb, hogy amikor éppen nem szeretné, és például ilyen módon, hogy érkezik egy szerelem, aki rávilágít ezekre a szőnyeg alá söpört koszra, piszokra, aminek nincs ott helye. Na, de akkor megnézzük, hogy ez a szeretett személy, akit ugye névi személy jelölővel jelölök,
Ő mit érez a néző iránt? Ez a kérdés most, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, erre vagyok kíváncsi. Mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak? Hát az biztos, hogy vannak. Bár, és nem is kicsi, tehát mély a lelkész jelent meg a legelől, ami jelentheti azt is, hogy nagyon mély lelki kapcsolódást érez a veled összefüggésben, de jelentheti azt is, hogy neki van egy teljesen hivatalosan, tehát egy hivatalos házassága, ami akár, tehát ami akadályt jelenthet, és tehát akár ezt is jelentheti mind a kettőt, és akár egyszerre jelentheti mind a kettőt is. Tehát azt is, hogy van egy hivatalosan felvállalt házassága, és közben pedig egy nagyon mély lelki kapcsolódást érez irántad, amit lehet, hogy úgy el is mond, vagy valamiképpen kommunikálna is. Most azt érzem, hogy nem annyira mondja el, tehát nem annyira jellemző ezt, hogy elmondaná, hogy mit érez belül. De akkor megnézzük, hogy mi ez az ellenség még itt. Bizony, az, amit az legelején láttam, hogy itt hát ezt a szituációt, ezt így úgymond el volt tervezve égi szinten, hogy ennek el kell érkezni, ennek a pillanatnak, hogyha nem előbb, akkor most. Mert itt megint az jön, hogy a múltban olyan dolgok történtek, ami hát neked a lelki fejlődésedben, vagy a te fejlődésedben veszteséget okozott, és akkor ezt korrigálják a mostani események, és akkor az üzenetre kérnék szépen. Itt lehetséges, hogy arról is kommunikál itt a szeretett személy veled, hogy ő mit érez, de arról is, hogy ő a családi tradíciók miatt kénytelen ezt így hátrahagyni, ezt az egészet. Hogy ezt ő így nem tudja felvállalni. Tehát itt még én azt érzékelem, hogy ebben a személyben nagyon erős a múltból hozott mintahétrendszer, hogy itt nem válunk el, itt nem csináljuk, és én nem azt mondom, hogy el kell válni, hanem jelen esetben, ha ilyen szituáció van, akkor a felvállalt társal kell szintet lépni, vele kell leülni, és ahogy mondtam az előbb, női kommunikációs technikákkal eljutni oda, hogy akkor beszéljünk már azokról a dolgokról, amit éveken, akár évtizedeken keresztül a szőnyeg alá söpörtünk, és beszéljük meg, hogy te mire vágysz, és én mit látok az én életemben. Persze láthatja azt a másik személyben is, amit a személy tükröt mutat, mert sokszor el szoktam mondani, hogy a változtatás napja, hogy valaminek meg kell változni, valamit hátra kell hagyni, a nehézségek lapja, meg a veszteség lapja, az nem mindig azt jelenti, hogy el kell válni, hanem azt jelenti, hogy változtatni kell. Igaz, hogy őrült nagyot, igaz, hogy hatalmas energiára és akaratra van szükség, de ami csak akkor és kizárólag csak akkor lehet, hogyha
eredetileg is nagyon mély szeretet volt a két személy között. Ha nincsen, akkor szinte lehetetlen ezt ilyen hatalmas gyökeres változást meghozni, megélni és túlélni a kapcsolat is. Ezért szokták általában azt mondani, hogy akkor itt a vállásról beszéljünk, pedig hát nem mindig, mint mondom, nem mindig az a megoldás, illetve nem is az lenne az életfeladat. De ezt például úgy lehet rögtön tudni, hogy most jó az irány, hogyha valaki ezt választja, hogy külön költözik, külön mennek, és akkor onnantól kezdve elkezd mindkettejüknek az élete sokkal pörgősebben, jobban alakulni a dolgok. Na akkor lehet tudni, hogy így kell lennie, szóval, hogy innentől kezdve, hogy jobban alakulnak, jobban mennek, akkor az égiek támogatását élvezik, tehát jó az irány, akkor visszatértek az útra. Ha viszont ez tengernyi probléma jön, és akkor itt most nem a vállás körüli hercehúca, bár az is benne van, hogyha nem jönnek össze időpontok, nem úgy beszélnek vele, tehát egyik vagy másik személlyel, mondjuk a hivatalos szerveknél, akkor ott érdemes egyénileg megnézni, hogy mi történik, mert ezek mind ilyen utaló jelek, hogy jó az irány, vagy nem jó, tehát hogy válni kell, vagy nem kell válni. Itt minden esetben kapunk rá segítséget a föntiektől, csak hát ezt nem nagyon tudjuk, és nem is vesszük észre általában, addig, ameddig a saját kárunkon nem szerzünk elég tudást hozzá, de hát ezt szeretném mindenkit megkímélni tőle, mert az nem olyan jó. Na mindegy. Szóval itt ez is lehetséges. Na és akkor rákérdezünk, hogy itt a szerelmes férfival kapcsolatosan mi mindent tudhatunk meg. Annyira vágyik rá, hogy vele egy új minőséget tapasztalhat meg, ugyanakkor nagyon fél ettől az új minőségtől, tehát ez a kettősséget érzékelem benne, hogy ez te, a néző, te vagy a szívének kedves személy, és hatalmas reményekkel van, hogy te valami új csodát tudsz neki megmutatni. És miközben ugye látjuk azt, hogy nagyon erős benne a korábbi életéhez tartozó hitrendszerek, és minden más is, tehát itt megint kiütközik ez a kettősség és ellentmondás, de az látszik, hogy nagyon mély érzésekkel van feléd. Hát láttuk már az előbb is, meg itt is, hogy hát bizony ezt föntiek intézték, és ők nem szoktak ilyen félmunkát végezni, tehát ezt a kapcsolatot ők intézték el. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolódás a következő időszakban. Hogyan alakul egy-két hétben, hogyan alakul a néző és a szeretett személy kapcsolata a következő egy-két hétben. Erre vagyok kíváncsiak. No, hát ez gyönyörű szép. Mivel mindketten erre vágytok, lehet, hogy erről kommunikáció is lesz, és lehet, hogy egy új szakasz is tud indulni. De akkor megnézzük itt az üzenetre, mert ez eddig nagyon bizonytalan. Erre gondoltam, ezért mondtam csak a lehetet, hogy itt annak ellenére, hogy lehet, hogy beszéltek róla, lehet, hogy mind a ketten vágytok rá, de talán a nyári szabadságolás miatt, talán bármi miatt itt nem látom nagy esélyét annak, hogy itten a találkozások megvalósulnának a következő egy-két hétben. Ennek nem látom nagy realitását,
És akkor itt a váratlan örömre kérnék, de hogy akkor mi ez itt, ez a hirtelenség? Mi történik? Valaki magába mélyed, ez lehet bármelyik őtök, és elkezdi a lelki oldalról megközelíteni ezt a kapcsolatot, elkezdi azt az oldalát vizsgálni, hogy milyen következményekkel jár, milyen lemondásokkal járna ez a kapcsolódás, és olyan, mintha egy olyan szakasz következne, hogyha most ezt meglépitek, akkor onnantól kezdve egy teljesen új irány jönne, és akkor az milyen negatív hozadéka lenne. És talán ez lesz az, ami miatt nem valósul meg valójában ez a találkozás, vagy olyan módon, ahogyan azt igazából szeretnétek. És a gyermekre kérnék szépen itt. Hát lehet, hogy itt ugye akár mindkettőtöknek sok hazugságot, őszintétlenséget kellene ennek emiatt csinálni, hogy létrejöjjön ez a találkozás, vagy amit itt mondtam, hogy ilyen negatív, meg ilyen hátrányos cselekedeteket vagy következményeket okozna. Itt ez mutatkozik meg ebben, hogy lehet, hogy otthon kellene akár mindkettőtöknek is őszintétlennek lenni, és akkor inkább itt megint a gondolkodás hatására inkább nem megyünk bele a bonyodalmakba, opciót választjátok, és ez látszik. Viszont az látszik, hogy ez egy nagyon felelősségteljes kapcsolat, mindkét fél részéről, úgy látom, itt nagyon is megfontoltak a felek, nem ilyen belevágunk mindenbe, ami nem azt jelenti, hogy ebből nem lesz semmi, hanem pontosan azt jelenti, hogy okosan mérlegelik azt, hogy hogyan lehet tovább haladni, és itt csak az a kérdés, hogy van-e elég türelem, mert ehhez mindegyikhez nagyon sok türelemre van szükség, mindkét fél részéről, hogy egyrészt mind a kettőnek van ilyenkor önmunka, mindkét félnek van, nem csak az egyiknek, hogy mindkettőnek van-e elég ereje, energiája ahhoz, hogy ezt az önmunkába oda tegye magát, és akkor megcsinálja azt, amit kell. Úgyhogy hát ez az, amit most láttam, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentben azt, hogy mit gondoltok róla. Köszönöm a lájkokat, feliratkozást is, mint ahogy már mondtam, ezzel tudjátok támogatni a csatornát, és ha ez nem kerül pénzbe, ez egyszerűen csak lájkoltok, és ezzel azt jelenti, hogy a csatornának több személynek jeleníti meg, mert mint ahogy tapasztalom, még a feliratkozóknak sem jeleníti meg a videókat, úgyhogy ezzel tudjátok segíteni, és amennyiben ezt nézzük meg nektek egyénileg, mint ahogy közben is utaltam rá, hogy ez nagyon sok mindenkinél lehet opció, vagy lehet igaz ez a mostani kirakás, viszont az, hogy kinél mi a feladat, vagy kinél mi segítene, az csak is kizárólag egyénileg lehet megnézni, hogy hogyan, mi lenne azért érdemes, mit lenne érdemes tenni, úgyhogy ez a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget és minden mást is, és ott tudtok engem keresni, és köszönöm, hogy itt voltatok, és minden jót kívánok, sziasztok!